vasalnak, szabnak, tűznek, varnak, míg végül megszületik az alkotás. Leginkább használati tárgyakat készítenek a kapospulai bögdösödő foltvarrókör ügyeskező asszonyai. A csoport alapítója Markovics Edit, aki több mint másfél évtizede indította útjára a kézműves szakkört. Az én életemben körülbelül 30 évvel ezelőtt jött be a foltvarrás, akkor én a tévében láttam egy hasonlót, és én saját magam kezdtem el ezzel foglalkozni. Igazából most nemrég olvastam egy cikket arról, hogy a két világháború között jött inkább vissza Magyarországra Amerikából, akkor még kézzel készítették, és ugye akkor a világválság miatt nagyon kevés anyag volt, minél többet próbáltak felhasználni, otthon az anyukák a gyerekekkel együtt csinálták, és akkor ugye még kézivarás, aztán akkor megjelent a varrógép, először mechanikus varrógép, ilyen lábbal hajtós, hát még én is vartam azokkal. A mai korszerű varrógépek azonban jelentősen meggyorsítják a varrás folyamatát. A legutóbbi foglalkozáson a csoport már a húsvétra készült. Az asszonyok mellett egyre több a szorgalmas fiatal, akik szeretnék elsajátítani a foltvarrás csinyát-bindját. Mindig igyekszünk egy ünnepkör köré a gyerekeket, a fiatalokat is meghívni. Ez most éppen egy ilyen délután, amikor egy ilyen húsvéti készülődés van. Próbáljuk már a falut is egy kicsit, látszik már, hogy csinosítani itt a húsvétra. És hát örülünk annak, hogy ilyen 8-10-15 kisgyerek, hát nem kisgyerek, mert már nagyobbak eljönnek hozzánk, és itt együtt tudunk tevékenykedni. Fontos az, hogy átadjuk az általunk megtanult technikákat, és egy kicsit őket is ügyesítsük. Mi elsősorban használati tárgyakat készítünk, táskát, most a gyerekekkel például kis húsvéti kosárkákat, az egyik darab az majd ilyen tojástartó kosárka lesz, a másik pedig kalács vagy kenyér kosár az asztal. Arra természetesen mindegyik ilyen húsvéti tavaszias mintából, illetve amit a gyerekek válogatnak maguknak anyagokat, és hát nagyon ügyesek már, a fiúk már talán negyedszer vannak itt, nem is emlékszem, és tényleg egyre ügyesebbek lesznek. Őnekik nem, az iskolában az a baj, hogy ott nincs annyi varrógép, hogy fel tudnám ajánlani a gyerekeknek, de itt mi is elhozzuk a sajátunkat, meg van a csoportnak, úgyhogy itt most szépen a varrógéppel egyre ügyesebben. A foltvarrókör tagjai jótékonysági akciókban is szívesen részt vesznek. Most éppen egy nagy projektben vagyunk benne a bögdösödő foltvarrókörrel, amiben mindenki részt vesz. Van egy országos kihívás, egy nagy takaró kihívásnak mondják, ami igazából a covidárváknak készít takarókat, készítünk takarókat mi is. Ebben a csoportból mindenki részt vesz, ezt közösen csináljuk. Havonta egy vagy két takarót tudunk elkészíteni, és év végén fogjuk felajánlani, és akkor ez a szervezet fogja majd szétosztani a covidárváknak a takarót. Mindig van jótékonysági tevékenységünk, ez is ehhez tartozik, és hát örömmel segítünk, bár ne kellene, de úgy gondolom, hogy ez a covidárváknak talán egy kis öröm sugarat vissza mindennapjaikba. A takarók mellett rengeteg táska, tarisznya, párna készült már el. Az ötletek és a minták tárháza szinte végtelen.